Megérkezett a kínai Deal Extreme csomag. És most a kibontás következik. Egy D988 típusú iPhone klón. Egy Avei márkájú fülhallgató. És egy famintázatú fülhallgató. Elektromos cigaretta kazetták. És egy 2 darabos elektromos cigaretta. A segédem éppen bontja a dobozt. Így. Oké. Egy karóra. LED-es megvilágítással. Kérlek, nyomd meg a gombot rajta. Ahogy látjuk, felkúszik a mutató, és a LED-ek világítása mutatja az időpontot. Nagyon jó. Hát egy PS2 USB átalakító, ez egy nem olyan túl érdekes. Hát videó átalakító, sima VGA-t átalakítja RCA-ba és S-videóval. SATA kábelek, dummy SIM-kártyák, ez lehetővé teszi a telefonkészülék SIM-kártya nélkül használatát. Hát ilyen kis USB-s microSD kártyaolvasó. Hát nem tudom mennyire látszik egy 8 gigás Kingston SD kártya, microSD. A videón nem fog látszani. A fényképezőgép nem szeretné az automata fókuszt rendesen megcsinálni. És itt pedig a csomagolás látható. Köszönöm a figyelmet. Ennyi volt a kínai csomag kicsomagolása. Viszontlátásra!